Ez ilyen nagyon jel lett ez a kép. Hány kiló is vagy? 15. Enyém vagy. Bebassza. És tudod, hogy dél hány kiló? 90. Ne. 190. Jó, a hétfői eredményt mondtam. Ez amúgy videó. Stop motion videó lesz akkor. Tényleg videó. Furizat work. Arf. Muszle. Ez azt igen. De jó, közben megbasz oldalról egy darázs. Szóval lehet. Nem baj. Az azabányaiba is belepofáztam valami hülyeséget. De most komolyan itt a sapkámon egy darázs. Most itt a telefon. Hallod, nem akar belemenni a felvételbe? De belement a felvételbe, zseniális. Benne van? Aha. Na most Egymásnak pöcköltük? Összepöcköltük? Beszendvicseltük? Igen, lesz egy folt a felvételben, az egy darázs. Csak hogy mindenki tudja. Dave! Micsoda farkat kap? Te most élő egyenesben mész a YouTube-ra. Megyek ebédelni, még leszek. Oké, jó étvágyat. Jó étvágyat. Bazd meg! És visszalapítjuk egy. Amin állsz, az egy csapóajtó! Sajnos ez Dave nem értheti, nem látta a Star Wars-t. Igen, létezik még ilyen ember. Mármint a régieket. Nem tudom hol. Júj. De rajta van a telefonom. Nemrég voltam Pécsen, ezért meg kellett néznem hazafelé. Mert az nem látta a Star Wars-t, így nézem át a zenéjét, és így jaj, nézd már, itt egy teljes John Williams OST kollekció. Az összes Star Wars zenével is. A francba, azt a filmet már régen láttam. Azok, mennyi hely van még a telefonod? 3,5 giga? Necces lesz. Ez egy kompakt? Az övé, nem tudom. Azt hiszem. Ja, jó. Z1 kompakt? Z3. Z3 kompakt. Hogy is van a másik telefonod, Jól van, köszönjük szépen. Ez nemrég jött vissza egyébként szervizből, mert Swarovski volt. Összetört. Ja.